Tehát a második? Jó, ne vezd már fel. Úristen, mit találtam, mert takarodj. Mit? Az egy császárról találtam egy videót. Ah. Istenről videót kivett fel. De most komment, róla találtam egy kibaszott videót. Mutasd. Itt vannak a többiek is? Aha. Ez kicsoda, Mílós. Jó, na mindegy, mutatom a videót, ott van. Jó. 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 Érzi, nem akarom! Takarodjad, néztem vagy. Nézd végig, hallod, nézd végig. Mire kusson már be?